Sziasztok, ez itt egy SMC sorozatlan, ahol Skype PvP-zni fogunk. Hát, most menjünk öllegelni, először is. Itt volt egy kis hely, amit nem tudom hallani. Mert itt le lehet ugrálni. Unatkoztam erre, elnéztem, aztán ezt észrevettem. Van valaki itt nem? Nem. Most itt merekem, le kell nem fogni. Merekem nem. Erre? Ja, ez a kis házikóba vezet. Most már tudom. Aha, kis házikóba. Jutottunk. Hát, ez a sorozat ilyen, hát ez ugye ilyen sorozatos lenne, és most félek is, el is kéne menni. Teambe vagyunk mi, Marci? Te mi, Marci? Teambe vagyunk. Menj egy üres édesbe akkor. Én nem akarom felvenni ezeket a cuccokat. Ez azért durva. A gyereket lelőttem az erő 3-as, élesség 4, hátra 2. Oszta, még nincs is almálisan terki. Szoldos. Zsuzsi! Zsuzsi akárki vagy. Pepi. Ez a Pepi. Azt nem. Mindegy, nem is izgat annyira. Pepi. Vagyok, bocsánat, csak technikai okok voltak. És folytatnám a videót. Erre nem tudom mi van. Nem szoktam erre járni. De azt mindenki be tudja vallani, hogy azért jó ugrálok. Küldhettek nekem kalandpályákat, le fogom írni, hogy hova küldjétek. Hát nem is tudom, most mit csináljak. Erre mi van? Az a baj, hogy csak redstone fákja van, és semmi nem. Ja, aranynádért. Ez vasföldik. Kaja. Perkit. Mindesa. Jó, majdnem kidobtam a mutált vírust. Ami nem a legjobb ötlet. Ez mit? Ez a kis jó kis hely. Igen, tudom, én sem tudom még mindent, hogy mi hol van, de hát már tudom több, hát a jó cuccokat, mondjuk a gyémánt szettet, azt a fuzótja, mi van erre, mert ezt most tényleg nem tudom. Aha, de jó. Ami tényleg azt kéne majd vinnem, mert azt kéne, mert ugye csak jó, hát az igaz, nem teljesen tudom a gyémánt szettet, mert nem tudom, hogy most tényleg, hogy merre van a gyémánt gatya. És az úgy nem nagyon jó. Ajajajajaj, ne halljak. Kell venni nyilat. Fialok.
Uff. Nem haltam meg. Ó. Bocsánat, hogyha valami kültéri zaj lenne. Hát... Ó. Itt mi van fent? Ne. Ez így nem jó. Valahogy oda kéne jutnom. És oda tényleg? Hogyan jó édes? Jaj, értem. Hát nem töltött be a map. Ott azt meg kéne nézni. Talán el is megyek oda. Persze, akkor addig is. Várjatok egy percet, most megpróbálok addig eljutni. Na, vagyok, hazajöttem gyorsan, és akkor próbáljunk elugrálni oda, csak várjunk csak, merre is volt. Viszek gyorsan aranyalmát, az abból egy 20-at elviszek. Jaj, az a gyémántcipő fele van. Várjunk, lejjebb veszem a hangot. Elfelejtettem. Bocsánat. Tim, azt a francuska. Triki. Szia! Zsuzsi! Ó, hát akkor gyorsan megpróbálunk elugrálni. Ó, nem is erre van a gyémántcipő. Aj, most tényleg, bakker, nem ugrik be, merre van a gyémántcipő. Ó. Ja, arra van ilyen még, nem tudom. Gyémánt azt, de igen, nagyon úgy emlékszem, hogy erre van. Most egy kicsit csöndbe leszek, még talán eljutok oda, de hát azért az biztos, hogy eljutok. Na igen, erre. Erre kell jönnünk. Kéne kajuska. Per két kezdet. Végül mégis egy pár darab jól jöhet. Igen, utána hol kell leesni? Ott kell mennem. De megijedtem a leesni. Ez tűzállóság. Aj, de jó. Majd én a potik helyét meg kéne jegyezni, mert az kell. Ez mi? Azt 100 dolcs, hiszen az robbanó. Mérgező, vagy mi a jó éles. És oda hogy tudok én eljutni? Vagyis oda most tényleg. Hogy a franc? Miba? Nincs is az utc. Hát várjatok. Valahogy csak le tudok oda jutni. Hoppá, értem. Most már tudom. Észrevettem itt. Jó van, meg a bős. Jó francokátokat. Na jó, visszamegyünk. Na. Drukkoljatok a túléljen. És nem. Te! V-E. Azt hogy? Na jó, inkább jövök el, mert nem akarok meghalni. Na, ti már voltatok itt, hát mert én egyszer sem. Azt rohadt, ez furcsa. Ja, hogy ezt itt kell lejönni? És azok, ja, meg voltam. Ahhoz képest, hogy tudom, hogy hol van a gyémántcent, meg mi az XP poti, ahhoz képest elég csúly vagyok.
Hát